Megteltek a széksorok az újfehértói szakmai fórumon, az agrárium szereplői az ágazat aktuális hazai és európai helyzetéről kaptak tájékoztatást. Jakab István, a Magyar Gazdakörök és Gazdaszövetkezetek Szövetségének elnöke kiemelte, hogy az ukrán gabona újabb egy évig vámmentesen érkezhet az unió területére, ami hátrányt jelent a hazai gazdák számára. Szégyenteljes döntéseket hozott az Európai Parlament. Többek között meghozták azt a döntést, hogy újabb egy évre a vámmentességet biztosítottak Ukrajnának az ukrán termékek kapcsán. Változatlanul olyan egyszerűsítéseket valósítottak meg, ami jelentős könnyítéseket nem ad a gazdáknak, de azzal, hogy a határokat az ukrán áruk előtt megnyitották, nem tettek mást, mint azt, hogy az ukrán oligarchák, az amerikai, az arab, vagy éppen kiemelten az Európai Unió nagy befektetői, akik Ukrajnában hatalmas területeket megszerezve, hatalmas élelmiszerfeldolgozó kapacitásokat működtetve, kontroll nélkül elállított termékeikkel árasztják el az unió piacait. És ezeket szolgálja ki, ezeket a gazdasági óriásokat, akiknek egyébként a cégeik nagy része adóparadicsomokban van bejegyezve, ezeket szolgálja ki az Európai Bizottság és az Európai Parlament. Na, ezen kell változtatnunk. Pap Zsolt helyettes államtitkár arról beszélt, hogy a kertészet, a növénytermesztés, az állattenyésztés vagy az élelmiszerfeldolgozás komoly lehetőségeket kínál az újfehértói gazdák számára. Én azt gondolom, hogy óriási lehetőségek előtt áll ez a település. Két megyejogú város között elhelyezve, igazi agrárpotenciállal bírva. A Kárpát-medence közepén vagyunk, kiváló talajjal, öntözés lehetőségével, vízzel. Ehhez társul, hogy jó növénygenetikával, a gazdaember szorgalmával minden lehetőségünk adott ahhoz, hogy megfelelő mezőgazdasággal tudjunk bírni. A rendelkezésünkre álló és Magyarország kormányának köszönhető hozzájárulások révén itt vannak azok az uniós fejlesztési források, melyek lehetőséget teremtenek a hazai agrárium, a magyar vidék megújítására, és ennek itt is helye és lehetősége van Újfehértón. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara vármegyei elnöke szerint befektetésekkel kell ösztönözni a régió agrárgazdaságát. Én azt gondolom, hogy az egész megyének és az egész országnak át kell alakítani azt a gondolkodás, vásárlási szokásait, a hazai termékek fogyasztását, illetve azokat a termelési körzeteket újra kellene gondolni, amiknek nagy hagyományai volt itt a megyében, mert az nem megengedhető, hogy Magyarországon a burgonya fogyasztásnak 40%-át állítjuk elő Magyarországon, azt annó a szocializmusban vagonok számra szállítottunk Oroszországba, úgyhogy én azt gondolom, hogy van nagy lehetőség, össze kellene fogni itt a megyében, és akkor mondhatnánk, hogy ha a megyébe sikerülne, akkor országos szinten is, és örülök annak, hogy Nagy Istvánnak is az a programja, hogy 2030-ra Magyarország alapvető élelmiszerekből önellátó legyen. A fórumon szó esett arról is, hogy fiatalok bevonásával kell megújulnia a hazai agrártársadalomnak. Az új technológiák szakszerű alkalmazása is szükséges ahhoz, hogy eredményesen lehessen élelmiszer alapanyagot és élelmiszert előállítani Magyarországon.